Sziasztok rajongók, üdvözöllek az Akadémián! A Star Wars Lázadók című sorozat második évadjának fináléjában láthattuk, hogy a Darth Vaderré lett Anakin Skywalkerrel szembeszáll az egykori tanítványa Ahsoka Tano. Mivel többen is kértetek erről a témáról videót, így akkor ez lesz hát a mai témánk. Elsőnek szeretném kicsit elemezni a harci helyzetet, majd a levonható következményekkel együtt átrágni magunkat pár teórián. A videó végén pedig majd találtok egy linket, melyre kattintva megtekinthetitek Ahsoka és Vader harcát vágottan, csak a lényeggel. Szóval, akkor kezdjünk is bele! Rengeteg kérdés hagyott bennem is a második évad vége. Az egyik legnagyobb az, hogy akkor most Ahsoka tényleg meghalt. Nos, a zárójelenetben tisztán látszik, hogy Ahsoka visszasétál a Sith templomba a füstleple alatt, miközben Vader elhagyja a helyszínt. Tehát akkor vegyük is sorra a lehetőségeket, hogy hogyan vagy hogy miért hagyta őt életben Vader. Vajon tudatosan hagyta életben okkal, vagy inkább csak nem vette észre valahogy azt, hogy nem sikerült megölni Ahsokát? Bár úgy tűnik, amikor Vader azt mondja Ahsokának, hogy akkor meghalsz, akkor igenis elhatározta, hogy végez az egykori tanítványával. Dave Filoni egy interjúban azt nyilatkozta erről, hogy Darth Vader ezen a ponton a sötét úton haladva megpróbál felszámolni minden köteléket és emléket, amik olyan emberhez kötik, akiket egykor szeretett. Mivel Ahsoka arra emlékezteti, amikor még nem volt a sötét oldal rabja, ezért igencsak kicsi esélyt látok rá, hogy irgalmat mutatna irányába bármilyen formában is. Esetleg talán azért hagyhatta életben, mert titkon reméli, hogy Ahsokát átállíthatja a sötét oldalra, mint a titkos Sith tanítványa. Bármilyen mérést temette magában Vader Anakint, annyira biztosan ismeri Ahsokát, hogy tudja, ő sosem fogja a sötét oldalt szolgálni. Legalábbis szabad akaratából biztos nem. Az, hogy kegyes volt hozzá és megkímélte az életét, az nagyon valószínűtlen. De akkor mégis, Ahsoka hogy menekült meg? Van egy teória, miszerint Ahsoka sorsa egybekapcsolódott a lánnyal. Egy mitológikus karakterrel, akit a Star Wars The Clone Wars alatt mutattak be. Ez volt az a rész, amikor Anakin, Ahsoka és Obi-Wan egy ismeretlen világba cseppentek, ahol az erő a két végletben testesült meg. A lányban, aki a fény megtestesítője volt, és a fiúban, aki a sötétséget képviselte. És volt az atya, aki a kettő közt az egyensúlyt fenntartotta, a köztes utat képviselve. Lényegében Ahsokát a fiú megmérgezte és a sötét oldal rabjává tette. A lány feláldozta életét, hogy Ahsokát megmentse azáltal, hogy az ő életere átszállt a fiatal Padawanba. Néhányan úgy gondolják, hogy a lány szelleme tovább él Ahsokában, és ezáltal ő maga már több mint egyszerű halandó. Az egész teória alapját az képezte lényegében, amikor a Lázadók sorozat második évadában Ahsokával kapcsolatosan többször is megjelent a képernyőn egy konvor, ami egy farokkal rendelkező bagolyszerű madárfaj. Ezen egyed tollazatának színvilága nagyon hasonlít a lányra és annak viseletére. És ugye emlékszünk mi a klónok háborújában, hogy a lány képes volt állati alakot felvenni. Talán az életereje olyan erős volt, hogy Ahsokán kívül is sikerült megtestesülnie és ezt az alakot felvennie. Miért ne lehetne? Van még egy lehetőség azonban. Méghozzá az, hogy Ahsokát tényleg megölte Vader. És az alak, akit láttunk bemenni a Sith templomba, az valójában Ahsoka erőszelleme volt. Bár belegondolva, hogy előtte csak Qui-Gon Jinn sajátította el ezt a képességet, amit aztán később megtanított még Yodának is, Obi-Wan csak később ismerkedett meg ezzel a képességgel. Tehát Ahsoka ismerhette, hogy hogyan válhat erőszellemmé. Nem hinném, de igazából nem tudni, mi történt fel az elmúlt 14 évben a klónháború óta, szóval semmi nincs kizárva. Hát ennyi lett volna a teóriázgatás mára. Darth Vader és Ahsoka harcát a Lázadók sorozatból a videó végén találod majd beágyazva, melyre ha kattintasz, akkor magyarul megnézheted a harcot, vágottan, csak a lényeggel. Azonban van még egy apróság, amit el szeretnék mondani. Ezzel kapcsolatban nagyon sok vita és félreértés kering az interneten. Lehet, hogy Ahsoka már nem Jedi, mert kilépett a rendből. Lehet, hogy fehéres, szürkés a kardja, mert ilyen lett neki. De Ahsoka nem szürke Jedi. Ő csak egy erőhasználó, aki egyszer Jedi volt. A szürke Jedi egy teljesen más mentalitású és magatartású jellem, egy teljesen más karakter. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, és ne felejts el kattintani a kis harangra sem, hogy értesülj bármikor a legfrissebb feltöltésekről is. Továbbá csatlakozhatsz az Akadémiához Facebookon és Instagramon is. Köszönöm a figyelmeteket, és mint máskor is, az erő legyen veletek!